játszunk. Aha. Károlyjal Fejbe. Megy a Na igen, pályázás. Fejben, jaj, most én annak örülnék, hogy egy kicsit magasabb lenne az asztal. hát... Aha, igen, ez a kicsit Hol akarsz lenni? És ki hol van? tipikus konyhapult magasság, az olyan, hogy mosogatáskor így leszakad a devet. Ki hol van most? Mi Én itt. Én ezt a kettőt kezelem, jó? Ezzel a kettővel lehetek? Kost, én vagyok támadó most megint? Az előbb... Én végig. Támadó volt. Ti még nem cseréltetek. Jó, most na cseréltem. akkor ti jöttök. Akkor nem cserélünk? Nem, most kicseréltek. Most mit cserélünk? Ezt kérdeztem. Ebbe a felállásban már Ti játszottunk. már voltatok kétszer így. A Robi már kétszer védekezett, tehát ő most már nem védekezhet többet. Jó, bassza meg. Most már nyerünk, hallod? Nem, a Robi védekezik. Ja, várjál. Na, nem vettem észre, hogy ott a labda. Akkor mehet? Mehet. Igen? Biztos? Biztos, és elő. Biztos? Köszönöm. Közben lőjél, csak tudsz. Holnap reggel végig. Ezt az altatást gazdag. Ugye? És kérdés, hogy a Robi támadni is olyan jól tudjuk azért- védekezni? Most mi már a Robival kicsit már jobban le vagyunk pukkalva, mint ti. Az, kár, hogy nem nyomtad erősebben. Nem jó. Vissza kell szokni. Király, mi? Hát, Ez jó, az bassz meg. Jó, nem engedek be tudom. Na, hát? Ilyenkor szoktam volt. Csabi, nem akarom elvonni a figyelmedet, de ez ilyen közös fogyasztás. Persze, azért, igen, hogy is nem ez. Sőt, van még csapsz is. Itt a hátam Nem, mögött. Antika, ebből te nem lehetsz. Ja, igen, ja, úgy értve, igen. De hát ez mindig ezt jelenti. Azt hallják, hogy közös fogyasztású perec kivéve attól. Nem verem szét, Jogi. Nem, csak hogy nem mozogjon el. Hát a lendületről nem tehetek. Fénykép, személyigazolványszám. És ha valami társaságot veretek, akkor így elkérik a személyigazolványokat. De ebből nem el. De ez önkól lett volna, azt tudod? Robi milyen jól lövesz kögeket. Ez a második. Igen, ez a második. Behúzom a tábort. Robi, ez szép volt, lőtt az előbb, hogy Ó, az jó, az. azaz. Közel elsírt. Van dinner. Holnap mindig. Ja. Ezt ti lőttétek? Mi lőtt ki? Bocs. Mert? Mert a liggat. Beliggatta. Mert? Mert Követjük a naturalistákról. Milyen hivatlan.
Jó, ez. Figyelj. Kisgól, kisgól. Kéne ezt a zenét, úgyhogy káprikóbotos BMW-ben ülsz. Mindenki ezt hallgatja kint az utcán. Hallottál már ilyet? Jó lenne megjátszani. Aha. Emberek is spontán, úgyhogy ilyen Ez meg! Ez is Jó volt. Ott 3 van, vagy 4? Igen, 3. Utasítsunk. Ja. adnál jó időt egy ilyet nektek, nem? De csak nem, csinálom. Az adtam. Majd jövő. Gergely kiadta. 8-as meg a 9-es, vagy a 7-es meg a 8-as. Harsonások. De ilyen rossz cirkusz látom a zeneadását. Ilyen mindenki részeg. Egyfélekű biciklivel bóckodik. Félkerekű biciklivel. Jó az, jó az. Csak ül. Köszi. Jó. Ezt a védelmet. Azt meg. Mondtam, mi volt egy? Picsába. Hát? Akarom mondani. Figyelj, 3-at van. Most már 4, előbb Nem. 3. Ne, előtt Nem, nem volt. jaj. Ne próbálkozz. Rossz volt. Az izgalom, játék közben. Bocs! Én szeretek csúcsúzni. Az jó. Múltkor jött a szoszi, és szarrá vett mindenki. Az kemény. Az ki? A unokatesója a film. Nem is van. Csaj. Ez honnan jött ki? Ő volt veled a múltkor? Egyszer itt valami csajjal volt. Aha, valószínűleg. Nem, akkor nem jött ő. Az eljöttek olyan nap. Most akkor backdrop. Pillanat. Haláztam. Ilyen nagy csocsó. Ja, várjál. Hol a sora? Na, lehet. Na, de szép lett volna pedig. Fizetnék meg, ez gyerek. Nem tudom, mi lesz. Már 100. Ilyen születik, bazd meg. Vagy ilyen izé. Nem tudom. Nem jött meg. 100. Nem tudom, hogy gyúrnak el. Nincs ilyen info. Nem hiszem el. Meglesett. Hogy csajják. Ez ember szociális. Nem Ez hiszem mekkora el. védés volt. Az már, hogy ő így szociális. Teljesen. Ez ott volt. Varjuk gyorsan. Nagyon beleszed Élet. Ne hagyjuk, Gabi. Nem hagyjuk. Mármint meg. A file. Füle. De az a baj, hogy ideje keresek rá szó, de nincs. Én nem értem, hogy ez a csaj miért volt hozzá fizetett. Érdekes. Nem tudom. Oda van értem. Ez nem miért? Értem. Nem Tudom, bármi. Na, most Komolyan. De 2-1 még mindig ide.